Make the ground shake. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, és ez lesz az első tutorial videó. Illerke, fejezd be. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, Fejezd be. De most. Sziasztok! Igen, én vagyok az, üdvözlök mindenkit! Joaquin G vagyok, és most végre visszatértem a Multi-kill, humiliating. Most már sose tudom, mit csinált az apám. Csak a Bibliát. Multi-kill. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, és ez lesz az első tutorial videó. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, és ez lesz az első tutorial videó. Köszönjük a bemutatót, a fogókofának. De most már sose tudom, hogy ki volt az apám. Köszönjük el. Ha valami nem tetszik, kap be még egyszer. Fejezd már be. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, és ez lesz az első tutorial videó. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, és ez lesz az első tutorial videó. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, és ez lesz az első tutorial videó. Szia, ez az első bannot, hogy én oda vissza, kijöttél. Köszönjük. Akkor takarodj innen a jó kurva anyádba! Pókembej, minden tudom, egy póknak kell. Hányos sző és lyukas, de nem keres egy garast. Igen, ő egy pókember. Hello, sziasztok! Sirius vagyok, és ez lesz az első tutorial videó. Nem érdekel a tutorial videót, húzzál elénél, fogókofád. Saxton! Sziasztok! Igen, én vagyok az, üdvözlök mindenkit! Joaquin G vagyok, és most végre visszatértem a Troll Games legújabb epizódjával! Hujjái, hoppjájé! Fogd már be a pofáda! Mennyi flashetek van benne? Köszönjük emeset. Kicsába, hogy ott bújkál, te Köszönjük emeset. De tegyétek már ki, nem moderáltassátok, basz. Digi szünet! Ha? Köszönjük emeset. Nem jössz be rá? De. Na. Köszönjük emeset. Fogd már be, te, trollgeti! Köszönjük emeset. Zizi, nem akarod kivágni innen, mert már szét. Köszönjük emeset. Köszönjük emeset. Tegyétek már ki. Köszönjük emeset. Kisebbség vagyok! Kisebbség vagyok! Most már sose tudom, hogy ki volt az apám.
megint átbaszolgatják. Hosszá baj, mindig átbaszok a fasztrátok. Ó, gyepibe van. Most már szó se tudom még ki volt az apám. Jött egy új gyerek! Multi-kill.